Még a izékkal, és a Claudi, és a izé nem látta. Még nem tudják, hogy van? Vagy nem tudják, hogy van? Alexandra. Azt mondta, hogy a izét e-mailt én ne fogod itt, hogy nem fogja neki, ez egy meglepetés lesz, hogy ma megyünk, hogy meglepetés lesz neki. Kezdik? Adjál neki szent